Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Nagy örömömre szolgál, hogy ismét itt vagy. Megérkezett a Kelbimbó szezon is, és most szeretném megmutatni, hogy hogyan tisztítjuk meg a kelbimbót, mert ugye meg kell tisztítani. Ezeket már itt megcsináltam, ezek már így szépen a felső levelektől már megtisztítottam, és akkor ezek nincsenek még megtisztítva, tehát látszik, hogy azért itt még ilyen fás. És akkor ezt itt levágom, és akkor ami így lehullik, azokat így leveszem. És akkor ezzel kész van. Így. Ezt a kelbimbót ezt lehet sütni, főzni, nagyon jó a húslevesbe, és amelyik nagyon a levelek, a külső levelek azok már nem igazán hullanak le, vagy esetleg például itt ez, lehullott a külső levél, de mégis hát nem a legszebb, akkor attól még vagy leszedem, vagy megfaragom, de inkább leveszem, és akkor az egy kisebb lesz. Így. Itt azért most például ez is, az ilyet kidobom. Így. Van, amelyik nagyon szépen lejön, van, amelyik külső levél, és valamelyik így meg tudod nézni azt is, hogy nincsenek benne állatkák, valamilyen kártevő. Mondjuk amelyikben van, az biztos, hogy bio. Azért mindennek van hátránya és előnye is. Így. Én most ezt majd csirkével fogom összesütni. Következő receptben meg fogod látni, ha követsz, hogy csinálom. Csak most külön ezt a videót is felveszem, hogy lehessen látni, hogy hogyan van tisztítva. Így néz ki, na még van pár darab, ezt gyorsan még megtisztítom. És akkor ide vissza is öntöm, és akkor ezt jól alaposan meg kell mosni. Így. Jól alaposan megmossuk, és akkor mehet lehet vajonpirítani, lehet simán megfőzni, csak sósan. Kinek milyen az ízlése, ki mit, hogy szereti. Mondjuk érdekes módon ez nem egy olyan nagyon közkedvelt zöldség, pedig nagyon sok benne a B-vitamin. A B-vitaminok legtöbb fajtája már benne van, és A-vitamin is van benne, nem sok a kalóriaértéke, tehát is nagyon széles a felhasználási lehetősége. Úgyhogy ennyi lett volna a videó a felhasználással kapcsolatban. Köszönöm, hogy megnézted a videót, amennyiben tetszik a csatornám, szíveskedjél feliratkozni, lájkolni, a feedbackemnek jót tenne. Köszönöm szépen, és a lelki világomnak is. Minden jót!